Sziasztok! Úgy döntöttem, lopok egy kis vizet a természetből. Azaz elkezdem végre én is gyűjteni az esővizet a csatornákból, és emiatt vásároltam 3 darab esővízgyűjtő tartályt. Mindegyik tartály 370 literes, mindegyik tartály rendelkezik csappal, vízlopóval és egy virág ládával. A tartályokat az Agro Webshoptól rendeltem, igazából azért tőlük, mert ők adták a legjobb ajánlatot, azért csak 3-at, hisz alapvetően 7 darab csatornám van, mert 3-ra volt pénzem. Na de nézzük, milyenek is ezek a tartályok. Mint mondtam, van hozzá 3 vízlopó, ez nem tartozik a tartálynak, ezt majd későbbiekben bemutatom. Mindegyik tartálynak van teteje, de hogyha a tetejét levesszük, akkor egy virág cserepet, egy virágtartót találunk. Van egy alátét, és egy olyan, amit beleillesztünk ide, és akkor itt nevelhetünk mondjuk muskátlit, vagy petóniát, vagy bármit. Természetesen érdemes kiukasztani a belső részét. Ha belenézünk a tartályba, akkor sok mindent nem látunk, egy nagy narancsárga valami. Viszont a tartály az úgy van megalkotva, hogyha az alsó részeket összekötjük, akkor sorolhatók a tartályok, egymás mellé rakhatóak. A csapot ide fölülre érdemes rakni. Kaptunk hozzá egy ilyen műanyag csapot, ezt későbbiekben nagy valószínűséggel ki fogom cserélni, mert ez egy kicsit nekem olyan gagyi hatás. De mondjuk nem sóriás, bele lehet tekerni. Szóval egy kis játékkal be lehet tekerni a csapokat, és utána ez működik is, de nekem egy kicsit ez olyan lágy és egyszerű, szóval lehet, hogy ezt le fogom cserélni. Amit elfelejtettem mondani, ezt érdemes különben még az összeszerelés előtt megtenni, sokkal egyszerűbb, hogy, mint látjátok, ezek még nincsenek kifúrva, szóval ezt mindenképpen meg kell tenni. Ehhez viszont a lopóval kaptunk különböző segítséget, és hogyha nagyon akarjuk, akkor ezzel is kifúrhatjuk, de szerintem egy lépcsős fúróval is ugyanúgy meg tudjuk oldani, de természetesen ezt belülről kellene kifúrni, de én szerintem egy sima 12-es fafúrót fogok használni hozzá. Első lépésben, hát mivel csak 10-es fafúróm van, ezért körbe megfúrkodom. Most, hogy megfurkodtam, beleteszem a csapot. Ezt jó alaposan bele kell tekerni. Eleinte egy kicsit nyomni kell, úgy megy bele rendesen. És mivel van rajta egy tömítőgyűrű, bízunk benne, hogy nem fog szivárogni. Ha meg igen, akkor majd tövítőszalaggal eltömítem, és végképp megakadályozom, hogy kifolyjon belőle a víz. És jó alaposan meghúzzuk. Természetesen a csap az lefelé álljon. Ezt a lyukat, ezt majd későbbiekben kell felhasználnunk télen, amikor esetleg le akarjuk üríteni a hordónkat. Na de vigyük az egész hordót a helyére. Első lépésben ide próbáljuk a csatorna mellé, és bejelöljük, hogy hol lesz a vízlopónak a helye. A vízlopó helye mindenképpen a zamfórának a felső részénél magasabban legyen, hogy legyen egy kis lejtése, hogy a víz mindenképpen belefolyjon ide ebbe az amforába. Ezért én úgy gondolom, hogy ide fogom helyezni a vízlopót. Természetesen igyekszek majd tengely irányba középre helyezni. Miután megfúrtuk, megnézzük, mennyire jó a lyuk. Ha az egyik fele belefér, akkor nagy valószínűséggel ez a fele is bele fog férni. Most egy kicsit megcsiszolom. A csiszolás azért is fontos, mert nem akarjuk, hogy ezt a gumigyűrűt ezt elvágja, plusz a kezünket se szeretnénk elvágni. Ezért érdemes reszelővel vagy csiszolóvászonnal egy kicsit a sorját eltávolítani. Óvatosan, mert nagyon éles tud lenni. Utána kivesszük a
a dugót ebből a kis gyűrűből, nem dobjuk messzire, és belejátszuk így oldalt a vízlopót. Igyekszünk odafigyelni, hogy tényleg nem vágjuk a kezünket, még most se. Benne van a dugó, és utána csak így 90 fokkal elfordítjuk, és tökéletesen bele is illeszkedik. Hogy még stabilabb legyen, belehelyezzük a gyárilag kapott dugót, és ettől kezdve, ahogy szokták felénk mondani, áll, mint Katiba a gyerek. De igazából ettől függetlenül mindenképpen szilóval meg fogom majd egy kicsit ragasztani, szilóval ide fogom ragasztani, hogy még stabilabban álljon. Következő lépésbe majd a tartályt fogjuk megfúrni, de előtte oda próbáljuk, hogy körülbelül hova kell fúrni. A műanyag sorját itt is egy kicsit eltávolítjuk, utána oda helyezzük a fal mellé, és csak belerögzítjük ezt a csőszakaszt. Természetesen még mindenképpen szükséges, hogy beletegyük a szilót, hogy egy kicsit jobban vízzárózzuk, meg mivel most tök üres, ezért bele fogok tenni 2 vödörnyi vizet, hogy egy kicsit stabilabban álljon, egy könnyebb szél ne borítsa föl. Hát röviden ennyi volt ez a kis víztartály beszerelés, remélem tudtam segíteni. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!